Sziasztok srácok és lányok, és mint láthatjátok, ez a legelső videóm itt a csatornán, szóval szeretnék üdvözölni mindenkit nagy szeretettel, és szeretnék egy kicsit mesélni magamról. 12 éves vagyok, 6-os, Lara a real life nevem ugye. Aki nem tudná, hogy mi az a real life, ugye a valódi nevem. Lesznek gamer, illetve szabad téri videóim is. Kommentekben nyugodtan írhatok még ötleteket, hogy milyen videók legyenek, és Twitch csatornám is van, amit berakok majd a biomba, illetve még annyit szerettem volna elmondani, hogy miért is kezdtem el ezt a videózást. Igazából azért, mert én is szeretnék belerakni egy kicsit legalább a YouTube közösségébe, meg szeretném nézni, hogy ezt milyen csinálni, és talán még igazából sokra is vihetném esetleg, bár ez rajtatok múlik. És igazából ennyit szerettem volna egy legelső videóban elmondani nektek. Szóval köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és ha szeretnétek a további videóimat megnézni, akkor iratkozzatok fel, hogy ne is maradjatok le róla, és köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!